Sziasztok! Megnézzük, mi újság a szeretett személlyel, a szeretett kedves, hogy van most. Főleg akkor, hogyha nem tudjátok, hogy éppen mi van vele, vagy nem beszéltetek vele mostanában, úgyhogy megnézzük, hogy van ő. Nem is szaporítom a szót tovább. Meg is kérdezzük, hogy mit lehet tudni, mi újság van ezzel a szeretett személlyel. Mit lehet tudni, mi van vele? Mi van vele? Mi újság van ezzel a szeretett személlyel? Így első ránézésre azt mondanám, hogy az ő kedvese jár az eszébe, és mindenféle jóban reménykedik, de van egy nagy bibi, egy olyan kapcsolat, ami ennek akadályában, útjában áll. Ez most lehet a meglévő kapcsolata, tehát hogy egy hármas kapcsolódásról van szó, de lehetséges itt olyan kapcsolat is, ami az akadályt képezi, ami korábban volt. Tehát, hogy vagy pedig az is, hogy nem tudja elképzelni, hogy lehet ebből kapcsolat. Tehát, hogy hiába vagy te mondjuk a szívében, a lelkében, hiába van ott ez a nagy szerelem, nagyon szép érzés, mégsem tudja elképzelni, hogy ebből hogy lehet egyáltalán kapcsolat. Tehát olyan nagy az ő fejében a különbség a kettőtök világa között, hogy ő nem tudja, hogy ezen hogy lehet hidat képezni. Ilyenkor van a baj, amikor fejben akarunk megoldani egy problémát, és nem bízzuk magunkat arra, hogy most ennek így kell lenni, akkor azt megteremtik számunkra az égiek. Ha meg nem így kell lenni, akkor meg akármit csinálunk, akkor sem fog megtörténni. De ami bizonyosan vehető, az az, hogy ő neki most, úgy látom, az egész világa erről szól, erről a gondolatmenetről. Na, megnézzük itt ezt a betegséget. Hát, amit elmondtam az előbb, hogy ez egy nagyon-nagyon új dolog lenne az ő számára, illetve szeretne egy újat kezdeni ezzel a számára kedves személlyel, és akkor most nem mondom, hogy te majd később rákérdezünk, de ez annyira új szokásokat kívánna tőle, amit ő nem tud elképzelni. És akkor itt mondok egy másik olyan példát, lehetséges, hogy ami miatt nem tudja ezt elképzelni, hogy neki vannak függőségei, és nem tudja, hogy ezt te a hétköznapokban, ha együtt lennétek, azt hogy tudná, hogy te hogy tolerálnád, és ő ezt hogy tudná ott visszafogni magát, vagy azt egyáltalán megszüntetni. Tehát ilyen jellegű nehézségekre gondolok én itt most. Mint ahogy az előbb is mondtam, hogy van egy valami akadály, és a közös kapcsolódásban például ez is lehet, ami mondjuk, ha már meglévő kapcsolata van, abban esetleg ezt megengedik neki, de nem tudja, hogy ezt hosszú távon hogyan viselnéd el. Vagy hát az a személy, aki neki megjelenik a gondolataiban, az egész lényében. Na, megnézzük még ezt az ellenséget, hogy erről mit tudhatunk meg. Gyakorlatilag itt az egész hitrendszerét kellene neki gyökerestől megváltoztatni. Hát, amit az előbb próbáltam mondani, hogy ő neki a fejében megvan az, hogy mit lehet és mit nem lehet. És hogy érzelmekben, és hogy lehetséges-e, hogy két ember, aki ennyire más, akármilyen szempontból, hogy azok között mégis lehet kapcsolat. Mert hogy látszik, nagyon-nagyon erős érzelmek vannak benne, viszont
ehhez az kellene, hogy hátrahagyjon mindent, amit ő eddig ebben a témában gondolt, hitt, akár például egy meglévő kapcsolattal összefüggésben is, vagy attól, vagy azzal kapcsolatban, hogy mitől működik egy kapcsolat, hogy mi kell hozzá, hát hogy kell hozzá egy családhoz. Érdekes mód, hogy akikkel így szoktunk beszélni, így egyéni konzultációban, nagyon különböző az a gondolat, vagy az az elvárás, hogy ki mit vár el egy családtól. Tehát, hogy kinek mit jelent a család fogalma. Nagyon-nagyon széles skálán van ez, és ez mutatja még inkább számomra, hogy annyira nagyon különbözőek vagyunk, és ő neki ez a legnagyobb problémája, hogy megtanuljon rugalmas lenni. Nem mereven ragaszkodjon a saját elképzeléseihez, hanem rugalmas legyen. Ehhez szokták mondani a tarólapban, amikor kijön az uralkodó, hogy ő egy ilyen nagyon merev, nagyon rugalmatlan személy, aki csak a saját elképzeléseit tudja megvalósíthatónak, vagy azt tartja megvalósíthatónak, és nem tudja elképzelni, hogy bármilyen más verzió életképes lenne, azt meg végképp nem, hogy ő ebbe bele tudna menni, és itt most valami ilyen energiát érzékelek ebből, hogy olyan nagyon merev elképzelése van, attól függetlenül, hogy milyen nagyon szép érzések vannak benne. Na, megnézzük akkor azt, hogy te vagy-e az, aki az ő gondolatait leköti, és akkor most a kérdés az, hogy mit gondol ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, mit gondol róla, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Mit gondol róla? Hát, őszintén szólva, én hajlok arra, hogy az előbb, ami kijött, az abszolút rád érvényes, vagy veled kapcsolatos, mert itt megint az jön ki, hogy a gondolatait is te kötöd le, az, hogy te veled vagy, te maga vagy neki a szerencse, te rólad azt feltételezi, hogy tényleg, hogy te maga vagy a szerencse az ő számára, nem csak testileg, de lelkileg is nagyon vágyódik rád, gondolatban állandóan ezen kattog az agya, de hát itt megint megjelenik a bíróval az az egyetlen egy bibi, amit az előbb olyan hosszan részleteztem, hogy ő benne a rugalmatlanság, az ő saját rugalmatlansága, a gát, ami megakadályozza itt, hogy így tovább tudjon menni a gondolatában. Na, nézzük, mit jelent itt a bíró. Jaj, hát ezt a rugalmatlanságot részletezik itt a lapok. Lehetséges, hogy már kezd tulajdonképpen ráébredni erre, amit én most itt elmondtam, mert eddig szerintem ennek tudatában sem volt, hogy ő maga a kerékkötője a saját szerencséjének, ő maga a gátja annak, hogy kettőtök között bármi is legyen, és most olyan, mintha ezek alapján azt érzékelném, hogy kezd neki derengeni, hogy lehet, hogy én vagyok az, akinek változtatni kellene a gondolkodásán, hogy lehet, hogy miattam nem tud ez előbbre jönni, és lehet, hogy én saját gondolataim miatt szenvedek, és nem a másik miatt, nem azért, mert ő olyan, hiszen ő benne a csodálatot. Tehát azt szereti, amit ennyire csodál, és itt felsorakozik valamennyi ellenérve, hogy miért nem lehet köztetek semmi, de ott a végén ott van a remény, és akkor emiatt gondolom én azt, hogy tulajdonképpen kezdi ő ezt ilyen
tükörként meglátni magát ebben az egész folyamatban, ebben az egész akadály sorozatban, és ez nagyon-nagyon jó, hogyha ő idáig eljutott. Na megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak benne irántad. Hát ehhez mondjuk túl sokat nem lehet hozzátenni, de mármint a szeretettel kapcsolatosan, de megnézzük, hogy egyébként milyen érzések vannak benne ebben a szeretett személyben, tehát ez a szeretett személy hogyan érez a néző iránt, mit érez iránta, mit érez iránta, mit érez iránta. Na látjátok, itt már a kétségei jelennek meg, az, amiről az előbb beszéltem, hogy ő ugyan ott áll melletted, ő kitart melletted, ő tudja, hogy nektek együtt dolgotok van, de azt is tudja, hogy ehhez hatalmas változás kell, és mivel a középpontban az ellenség lapja jött ki, azt is valahol érzi, hogy ez nagyon nagy akadály. És hát ezt mondjuk nem könnyen veszi tudomásul. Na de megnézzük, mit jelent itt ez az ellenség. Én itt visszautalást érzek arra, amit ott az előbb elmondtam, tehát, hogy amikor magában mélyed, amikor egyedül van, és nagyon egyedül van, akkor veszi számba ezeket, amit az előbb elsoroltam, hogy ő neki milyen saját merevsége, saját ragaszkodása, merev ragaszkodása van bizonyos dolgokhoz, régiekhez, régi berögződésekhez, akár régen megtett ígéretekhez, hogy jaj, te majd így leszel, meg majd így csinálsz, ígérje. Vannak ilyen szülők, akik csinálnak ilyet a gyerekekkel, hogy megígértetik, hogy majd jó lesz, meg, tehát hogy így úgy lesz jó, hogy ahogyan a szülő szeretné, és például ilyen is lehetséges itt a háttérben, hogy ő megígérte azt, hogy akárkiről gondoskodik, meg hogy ott lesz támasznak mondjuk a testvére mellett, vagy bárki mellett, és ez nagyon-nagyon nagy terhet, energetikai terhet tud ránk pakolni, amiből nem nagyon lehet kiszabadulni, legalábbis nem könnyen. Csak a rezgés szintünk emelésével lehet az ilyen terheket lerakni, illetve az oldásokat megtenni, és azt, ahogy szoktam mondani, mert látom, hogy vannak ilyen ígéretek, hogy majd ilyen leveszünk valakiről oldást, meg egyebeket, nem vesztek senki le. Tehát ezt így jobb, hogyha így szembesülünk a valósággal, hogyha ez így működne, akkor a teremtő megtehetné egy kézmozdulattal, hogy mindenkiről leveszi a terhét. Nem, az a lényege az életünknek, hogy a saját szenvedésünk árán oldjuk fel saját magunk azokat a nehézségeket, ami egy kapcsolattal összefüggésben, meg a saját életünkkel összefüggésben van. És itt neki is ez lenne a dolga, hogy meglássa, és ahogy az előbb láttuk, olyan, mintha már ő kezdene neki derengeni, hogy mi az ő szerepe a saját sikertelenségében, szerencsétlenségében, ugye, ami kijött. Még megnézzük itt ezt a halált, ezt a halálnak a napját. Bizony az is elképzelhető, hogy nem is tudja elfogadni azt, hogy ő az értéket csak úgy megkapja. Mert itt most az jön, hogy akár, ahogyan az előbb is láttuk, neki olyan hozott mintái vannak, hogy csak úgy nem hullik az ölünkbe a nyeremény, csak úgy nem hullik az ölünkbe a szerelem.
Tehát, hogy így neki vannak ilyen tévképzetei, mert bizony, ha valakinek az van feladatként, hogy ő találkozzon egy másik emberrel, például ikerlánggal, lelkitársal, vagy karmikus adósság miatt, akkor bizony ott úgy beüt a szerelem, hogy egy pillantás, egy kézmozdulat, egy egymáshoz érés elég, és onnantól kezdve az egész életre szóló is lehet. Tehát, hogy ez a része, ez így, amit itt érzékelek, hogy neki ilyen tév képzete is van, vagy lehet a háttérben, szóval, hogy ez levethető. Az, hogy ezen hogyan lépjen túl az ő saját hitrendszerén, azt, hogy ő érvényesítse a saját akaratát, és nem megfelelési kényszerből működjön valaki, na ez az, amit le kell dolgozni, és ez az, ami a mi feladatunk. És amikor be akarunk avatkozni ebbe, vagy mágia segítségével, akkor bizony a természeti törvényekbe avatkozunk, és igen, nagyon súlyos dolgokat vonunk a saját fejünkre. Hát én mondjuk így, hogy idézőjelesen emlékszem, hogy csináltam ilyeneket, és meg is kellett fizetni annak az árát, és itt csak azért mondom el, mert hogy ez ebben az életemben nagyon sokat kellett érte fizetni, és itt remélhetőleg ő neki nem kell, hanem ő magától rájön arra, amit az elején elmondtam, hogy mi lenne számára jó, és aminek a lehetősége itt van, mert már kezdi látni, kezdi érzékelni azt, hogy ő neki ebben szerepe van, és ez a legjobb, amikor elkezdünk magunkkal szembenézni, és elismerni, hogy hát ebben szerepünk volt, és akkor utána már a gyógyulás útján vagyunk, és akkor utána gyors vonatszerűen tudunk fejlődni. Na de megnézzük azt, hogy akkor mi várható a következő. Akkor most meg itt nagy rombolás várható, mert hogy így már úgy értem rombolás, hogy dől az összes törvényszerűség néhányatoknál, dőlhetnek azok a tévhitek, vagy hitek. Szóval, hogy a következő néhány napban, egy hétben mi az, amire lehet számítani. A néző mire számíthat ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben, lássuk, mire számíthat tőle. Mire lehet tőle számítani? Hát ez alapján azt mondanám, hogy jaj, itt nem lesz semmi jó, de nem igaz. Tehát, hogy ez csak így első ránézésre mondanám én ezt. Sokkal inkább azt gondolom, most így, ahogyan a mögöttes energiákat is érzékelem, ennek a folytatása van itt, amiről beszéltem. Tehát, hogy ő kezdi látni, hogy ő akadályozza a saját életét, és azzal is, hogy állandóan arra figyel, állandóan azt mondogatja magába, hogy nem lehet így csinálni, meg nem lesz ebből semmi jó, de mivel hogyha erre rájön, ezért így el tud kezdeni ez a változás, be tud indulni, ami nem biztos, hogy könnyen el tudja fogadni, és akkor itt megnézzük, hogy mit jelent itt ez a bosszúság. Nem biztos, hogy könnyen tudja elfogadni, mint ahogy az előbb is mondtam, azt, hogy a legnehezebb az, hogy megértsük, és őszinték legyünk magunkkal. Na, itt is ennek az elfogadásnak a nehézségét érzékelem, hogy a hátrahagyja azokat a gondolatokat, ami őt hát mondjuk szerencsétlenné tette, vagy megnehezíti vele az életét. Még a veszteségre kérnék szépen.
nagyon motiváló lehet az ő számára az, amikor ti találkoztok, mert újra és újra ez ad neki plusz energiát, az, hogy gondolkodjon rajta, tehát, hogy így nem tud elfelejteni, nem tud kiverni a saját agya fejéből, és újra és újra lejátsza magában azokat a dialógusokat, amit veled beszélgetett korábban, de azokat is esetleg, amit ő maga saját magával beszélt, hogy miért nem lehet kettőtök között semmi, hát itt akár ennek a megváltozása is lehet, mert mint mondtam, itt azt érzem, hogy ezen a vonalon megy tovább az energia, a következő 1-2 hétben is, vagy néhány napban, 1 hétben, de lehet, hogy 1-2 hétig is eltart. Az a lényeg, hogy itt most már hajlandó arra, hogy szembenézzen a valósággal, az ő valóságával, és akkor ennek majd meg lesz az eredménye. Hát köszönöm, hogy itt voltatok, és megnézitek újra a videót, köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is, ha még nem tetted meg, és a kommenteket is, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, ahol tudtok egyénire jelentkezni, illetve minden olyan kérdésre tudunk, vagy meg tudunk beszélni, ami így a párkapcsolati nehézségekkel és azzal van összefüggésben, hogy hogyan változtathatod meg jó irányba az életet. Én nem mondom, hogy nem kell hozzá semmit sem tenni. Nekem más a véleményem, más a tapasztalatom, és én úgy gondolom, az nagyon is érvényes az a mondás, hogy segíts magadon, és az Isten is segít, tehát, hogy előbb nekünk kell tenni, nekünk kell beleállni a változásba ahhoz, hogy ez megtörténjen. Addig is mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!